Na hello, ez csak egy ilyen gyors, rövid videó a hálószobából. Közeleg a mindenszentek, a halottak napja, és hát egyre több nőtől hallom, hogy mennyire frusztrált, hogy nem akar kimenni a temetőbe, de hogy van ez a kötelező temetőjárat, akkor ki kell menni a családdal, meg a Marika nénivel, meg a Pista bácsival, meg az ezzel-azzal, és akkor körbe kell járni olyan rokonokat, akikkel soha nem volt kapcsolat, meg bántalmazókat, meg mindenféléket. Szóval, ami nagyon fontos, a halottakkal való viszonya és a gyásszal való viszonya mindenkinek olyan, amilyen az ő hitrendszerében van, és amit ő választ. Én például nem vagyok egy temetőbe járó arc, és már régebben is nemet mondtam erre a családnak, rokonoknak, amikor nem akartam kimenni, akkor nem mentem ki. A saját nagyapám temetésére sem mentem el, pedig őt aztán tényleg a világon mindennél jobban szerettem. Hát oda azért nem mentem el, mert valószínűleg nem éltem volna túl. De hogy mindenki azt csinál, amit akar. Tehát, ha te nem akarsz kimenni a temetőbe, akkor bazd meg, nem menjél ki a temetőbe. Ha te márciusban akarsz kimenni, vagy júniusban, vagy októberben, vagy novemberben, vagy augusztusban, akkor menjél akkor, amikor kedved van. Ha viszel virágot, viszel, ha nem viszel virágot, nem viszel. Ez nem a halottakról szól. Ez hagyomány, ezek ilyen ünnepek, ezeknek fontos szerepük van, de hogy nagyon sok benne a külsőség, nagyon sok benne az elvárás, nagyon sok benne a manír, a póz, a megjátszás. Mindenki csinálja úgy, ahogy neki szívből jön. Ha neked nem jön szívből, akkor az meg ne csináljad. Holnap ugyanúgy föl fog kelni a nap, akkor is, ha voltál a temetőben az Imre bácsinál, meg akkor is, ha nem voltál a temetőben az Imre bácsinál, tehát ezt garantálom, hogy nem fog megállni a földnek a forgása attól, hogy te kimentél vagy nem. A másik. Vannak az életünkben bántalmazók, akik hát szerencsés konstelláció esetén egyszer csak meghalnak. Ami egy nagyon jó dolog, amikor egy bántalmazó meghal. És hát sokszor a család, a rokonok, a környezet, a barátok, az ismerősök arra kényszerítik az áldozatot, hogy menjen ki a temetőbe, mert hát mégiscsak. Mert hát mégiscsak az apád volt, meg mégiscsak az anyád volt, meg mégiscsak együtt éltetek 20 évet, de mégiscsak szültél neki 2 gyereket, de mégiscsak tötöde, hogy nem kell kimenni bántalmazóhoz a temetőbe. Tehát attól, hogy valaki feldobja a pacskert, nem lesz jó ember. Attól még itt maradnak a következmények, itt maradnak a bűnei, itt maradnak a tettei lenyomatai, itt maradnak a traumák, amiket okozott, itt marad az, hogy szíjjal vert téged gyerekkorodban, meg szexuálisan molesztált, meg ivott, meg elhanyagolt, meg verbálisan bántalmazott, meg mindenféle rosszat tett veled. Tehát attól, hogy valaki meghal, nem lesz szent ember. Ő attól nem lesz jó. Ő attól csak halott lesz. Semmi más. De ez a halálkártya, ez nem egy ilyen Jolly Joker, ami érted, így üt. Tehát ez nem egy aduász, amivel így mindent el lehet vinni. Jó, meghalt, akkor innentől kezdve csak jót mondunk róla. Elfelejtjük minden bűnét, innentől kezdve ő egy szent ember. Nem, ő egy bántalmazó geci volt. Ő tönkretette a családja, a gyerekei, az ismerősei, a munkatársai, a rokonai életét. Ő nem volt jó ember. Nem kell hozzá kimenni a temetőbe. Vagy menj ki hozzá a temetőbe nyugodtan, azt ne vigyél neki semmit, csak állj oda, és mondd azt neki, Istenem, de jó, hogy már nem bántasz, én úgy örülök, hogy megdöglöttél. Mert ezt ér. Ez szabad. Tehát, hogy rajtam ugye nem nagyon fognak ezek a társadalmi elvárások, meg ezek a társadalmi nyomások, tehát én tényleg nem járok ki a temetőbe, de hogyha lenne temetőbe bántalmazóm, azt hiszem még nincs, az összes bántalmazóm még él, hogy eszem ágában nem lenne kimenni, és azt mondani, hogy hát igen, úgy sajnálom, hogy már nem tudsz bántani. Mennyire hiányoznak azok a nadrágszíjjal átvert éjszakák. Úgy hiányzik az, hogy rettegve, félve bújjak be a tesómmal az ágy alá. Bárcsak még itt lennél és molesztálnál, és a büdös, borízű, alkoholista szájszagoddal belecsókolnál a nyakamba, és belenyúlnál a bugyimba. Úgy hiányzik ez nekem. Nyilván mondatok, melyek nem hangzottak el a történelem során soha, tehát, hogy én azért kampányolok, hogyha valaki nem akar kimenni a temetőbe, akkor ne menjen ki a temetőbe. Ez kurva egyszerű, nem kötelező.
Ki az, aki téged erre kényszerít? Ott áll pisztollyal a tarkód mellett, hogy menjél ki a temetőbe? Kinek akarsz megfelelni? Te hülye vagy? Nem kell megfelelni senkinek, csak saját magadnak. Mit fantáziálsz, mi történik? Milyen intergalaktikus tragédia történik, ha te nem mész ki a temetőbe? Úristen, mit fognak rólam gondolni? Kit érdekel, hogy ki mit gondol rólad, meg hogy mit fog mondani? Tehát lőtéri kutyát nem érdekli, hogy mit gondolnak arról, hogy te kimentél a temetőbe, vagy nem mentél ki a temetőbe. Nem attól leszel jó ember, hogy te kijárkálsz minden évben halottak napján, minden szentek napján a temetőbe. Te attól még lehetsz egy szarganyi, utolsó, narcisztikus, bántalmazó, pszichopata, trógerfatja, hogy minden évben képmutatásból kijársz a temetőbe. Nálam ez nem mérce a jó ember, rossz ember tengelyen, tehát ismerek nagyon sok jó embert, akik nem halottak napján járnak ki a temetőbe, és ismerek rendkívül sok undorító, képmutató embert, aki teátrálisan kivonul halottak napján, megveszi a legdrágább virágot, a legdrágább gyertyát. Én kim voltam a Jóskánál, én kigazoltam a sírját, én mindent megtettem, kivittem az összes virágot, ami volt itthon, meg a kis kapámat is vittem, hogy hát, ettől még lehet szaralak. Tehát, hogy tényleg nem kell, 2023 van, haló. Tehát egy nagyjából felvilágosult korban élünk, legalábbis Magyarországon. Nyilván vannak országok, akik előrébb tartanak, mint mi, fejben, meg vannak, akik hátrébb, de hogy lehet azt mondani, hogy nem megyek ki a temetőbe a tróger apámhoz, a tróger anyámhoz, a tróger nagyszüleimhez, a tróger rokonaimhoz, vagy nem megyek ki azokhoz, akikkel semmiféle kapcsolatom nem volt, mert minek. Tehát lehet azt mondani, hogy nem megyek ki a temetőbe. És ettől nem leszel tényleg se jó ember, se rossz ember. És nem kell validálni a bántalmazónak a nem is tudom miét, tetteit, személyiségét. Tehát nem kell átírni a bántalmazónak a bűneit azzal, hogy ugye kimegyek a temetőbe. Jó, hát mégiscsak az apám viszek neki virágot. Tehát egész életedben bántott téged. Minek mész ki? Minek mész oda? Minek ment oda? Tehát, hogy rengeteg rossz ember van a temetőben. Mármint halott. Élő is, de most a halottakról beszélek. Tehát nagyon sok olyan ember van a temetőben, aki meghalt, és életében több kárt okozott, mint hasznot. Ganyé volt, szemét volt, bántalmazó volt. Örülünk neki, hogy meghalt. Már nincsen közöttünk. Hogy nem kell azt eljátszani, hogy jaj, de hát azért mégiscsak csodálatos ember volt. Nem volt csodálatos ember, szaralak volt. Tehát tényleg attól, hogy meghalt, nem tűnnek el a dolgok. Hát itt vannak a leszármazottai, itt vannak a volt barátai, barátnői, élettársai, férjek, feleségek, itt vannak, ők még élnek, ott van a testükben és a lelkükben az a lenyomat, amit a bántalmazó ott hagyott. Hát ne játsszuk már el azt a temetőbe, hogy nem történt semmi. De évekig, évtizedeken keresztül kurva nagy dolgok történtek, kurva nagy bántalmazások, elhanyagolások, abúzusok, visszaélések történtek. Nem kell kimenni a temetőbe és eljátszani azt, hogy hát, fájtlat rá. Ez nem így működik. Nem kell kimenni a bántalmazókhoz a temetőbe. Megtiltom, hogy olyan emberhez menj ki a temetőbe, aki neked ártott. Nem engedem meg. Akkor sem, ha szétzsarol téged a bántalmazó családod. Mert hogyha nem jössz ki, akkor te ilyen-olyan vagy, meg te ezt nem teheted meg hogy kötelességet kijönni. Aki neked ilyet mond, az téged nem szeret. Mert aki szeret téged, az figyelembe veszi a szükségleteidet, figyelembe veszi az érzéseidet. Tehát aki nekiáll téged zsarolni, fenyegetni, hogyha nem jössz ki a temetőbe, ez is az lesz, az nem egy szeretett kapcsolat. Vele szintén nem kell jóban lenned. Aki szeret téged, az azt fogja mondani, édes csillagom, csináld úgy, ahogy neked jó. Csináld úgy, ahogy te érzed. Ha most nem jössz ki, nekem oké, ha kimész máskor, az is oké, ha soha többet nem mész ki, az is oké. Hát, ezeket a mondatokat azért ritkán kapjuk meg az életbe. Jó? Úgyhogy én nagyon szorítok mindenkinek, aki nem akar kimenni a temetőbe, hogy szedje össze a tökeit, álljon oda az elé, aki zsarolja, és nyugodtan mondja az arcába, nem megyek ki, mert nem akarok kimenni. És láss csodát, nem fog megállni a föld forgása. Hajrá! Sziasztok!